Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Mondhatni, itt a Digit Podcastban egymásnak adják a mikrofont az emberek. Mai vendégünk egy korábbi vendégünk ajánlásának köszönhető, ugyanis Horváth Ricsi, azaz Horváth Richárd, a digitális családfakutatás tudora hozott össze bennünket Szamosközi Péterrel, a Murihana Kft. Ügyvezetőjével. Üdvözlünk a stúdióban. Köszönöm a meghívást. Üdvözlünk téged, szia! A felvezetőnek a következőt mondanám. Az innovációs és digitalizációs munkám során én legtöbbször egy adott ponton elakadást tapasztaltam, így egy projektben vagy egy fejlesztésben. A jogászok és a projekt csapat tagjai között alakult ki egyfajta állóháború, ez majdnem mindig előfordult, és azon ment a vita, hogy miért nem lehet megcsinálni, vagy legalábbis túl magas a jogi kockázata. Az érdekes az számomra, hogy szinte mindig, legalábbis szinte egy idő után úgy magától elmúlt ez az állapot, mert kiderült, hogy van megoldás, és hogy neked van ilyen tapasztalatod, Péter, vagy ez csak az én tapasztalatom? Viszonylag több ilyen tapasztalatom van, mert hogy ez egyik ilyen kedvenc területem, még hogyha nem is minden projektem pont erről szól. Ez ugye jogszabály megfelelőségi projektek, amiben mondhatni, hogy otthon érzem magam. Az a kihívás, hogy egy jogszabálynak hogyan tud megfelelni az adott szervezet, ami új jogszabály, és ennek vannak előírásai. Jellemzően meg lehet, tehát az IT meg a jog az ki tud békülni, ennek nagyjából egy feltétele szokott lenni, és ez meg a gazdasági rész. Tehát az IT megoldás, ami szakmailag mondjuk elég jó, és az a megoldás, amit általában a jogászok elvárnak, hogy elég jó legyen, ezáltal akkor működik, hogyha kellően sok pénzt kap a cég erre a projektre. És ezért kell a gazdasági ember? Hát, vagy legalábbis előbb-utóbb bevonódik magától, mert sokba fog kerülni. Tehát én még olyan IT projektet nem láttam, ahol az IT-n bukott volna meg a projekt, és nagyjából 12 éve ezzel foglalkozom. Azért kritikus kérdés szokott lenni, hogy mennyi idő van rá, meg mennyi pénz van rá. És mikor kerül hozzátok ez a projektet? Ugye általában melyik időpillanatban jelentek meg ti a cégeknél, vagy nálatok a cégek, hogy tudjátok ezt a projektet csinálni? Hát ez teljesen változó. Nekem, és akkor beleértve a korábbi tapasztalataimat is, az a tipikus, hogy amikor már rég a ház. Tehát ugye van az a régi vicc, hogy mikor mentik ki a tűzoltók a állampolgárt az épületből, és hát kérdezik, hogy hát égkölet az ágy, meg a szoba, és hát mikor vette észre, hogy itt tűz van? Hát már égett, amikor ráfeküdtem. Tehát, hogy körülbelül jellegű projektekkel szoktak megtalálni, hogy hát van mondjuk 4 hónap, hogy a 2 év lemaradást hozzuk be, és akkor hogy húzzuk be 4 hónap alatt a 2 év lemaradást. És akkor behozzuk. Tehát igen, megoldható a hogyan, vagy a mennyiből körülbelül ezek szoktak lenni a kritikusak. Tehát volt olyan projekt, ahol 12 opciót felvázoltunk, hogy IT szempontjából megvalósítható ez a 12, ebből 8-at a jog azt mondja, hogy ez szép, a maradék 4 nem szép, de ha nagyon muszáj, kidumálja. Azon múlt, hogy melyik mennyibe kerül, mert nem korlátlan erőforrás áll a szervezet rendelkezésére. Ez egy fantasztikus hozzáállás. Nekem sajnos sok olyan tapasztalatom volt, ahol igazából a projekt a döntéshozók felé egy megoldást terjesztett fel. És abból alakult ki az első állóháború, hogy a menedzsment nem értette, hogy miért csak egy megoldás lehetséges. És elkezdte kérdezgetni, hogy biztos, hogy ezt az összes rendszert de hogy biztos, hogy ilyen hosszú szöveggel kell aláíratni. És feltett egy csomó ilyen kérdést, amire a projekt igazából azért nem tudott jó választ adni, mert nem gondolta végig. Ő egy verzióba végig gondolta, hogy ez így kerek, ez így jó lesz, akkor ezt visszük. Hogy ebbe láttok egyébként így fejlődést? Hogy esetleg mondjuk ma jobban, kreatívabban állnak hozzá, több megoldásban gondolkodva állnak hozzá az emberek, mint mondjuk 5-10 évvel ezelőtt? A helyzet az, hogy mindig, én azt mondom, a mindigre
ezt vegyük úgy, hogy az elmúlt 25 évben, ahova engem tüzet hívtak oltani, ott jellemzően az derült ki, hogy a menedzsment odaadta a feladatot az IT-nak. Ez egy IT-s projekt, oldjátok meg. És az IT nem kapott támogatást abban, semmelyik részétől a cégnek, hogy egyébként hogyan kéne megoldani ezt a projektet. Megkapta a jó van az úgy, ugye ez a kedvenc megoldási, vagy a kedvenc megoldásom minden projektre, a jobb volt, úgy van, ahogy a múltkori működött. Nézzétek meg a régit. De mivel van bajotok? Azt nem tudjuk, de ez így nem jó. De az, amit használunk, az jó, csak. És hogy ezek a információ hullámok generálódnak a végén odáig, hogy minden elakad, és ott állnak. És egy ilyen hatalmas válságmenedzsment megbeszélésé fajul ez az egész projekt, ami normál esetben egy javító szándékkal érkezett. Ezt ti hogy látjátok? Tehát most ezt szerettem volna hozzáfűzni. Hogy honnan alakul ki ez a dolog, és mikor kapjuk meg, mint szakemberek tanácsadásra, hogy ezt egyébként csináljuk meg. Van ennek több része. Általában saját projektjeim, és itt tudom, hogy módszertani kérdések is vannak, jellemzően úgynevezett vízesés modellben működik, ami arról szól, hogy azt megmondjuk, hogy mit akarunk, aztán megcsináljuk, aztán megnézzük, hogy jó, amit megcsináltunk, nagyon leegyszerűsítve. És ennek egy markáns része az, hogy tudjuk, hogy mit akarunk megcsinálni. Volt olyan projekt, hogy régebbi rendszert kellett kiváltani, mert valami miatt nem volt rá szükség. A kérdés az volt, hogy jó, de az új rendszer az mit tudjon. Pont ez volt a válasz, hogy amit az előző. Előző rendszert azt, hát nagyjából aki bevezette, az se volt a cégnél, meg az utódja sem, meg az azt követők sem. Tehát, hogy ez esélytelen volt, dokumentáció nem volt. Tehát egy olyan technológia, amire hát nem nagy, visszamérsékelt volt már a szakértelem, ami elérhető. Úgy a világban. Igen, még az még talán, de hogy mondjuk Európa ezen részén nem biztos. És akkor mit lehet tenni? És akkor az volt a megoldás, hogy jó, tegyük fel, hogy holnaptól nem működik. Kihúzzuk a falból a kábelt, lekapcsoltuk, hol fog fájni. És akkor onnan kezdtük el feltérképezni, hogy mi az a működés, amire egyébként szükségünk lesz, akkor is, hogyha ez a rendszer már nem lesz. És így néhány funkciót össze tudtunk írni, hogy ezekre mindenképp szükség lesz. Jó, akkor ezekhez próbáljuk meg valahogy kinyerni az adatokat, és egy olyan rendszert készítsünk, ami ezekből az adatokból, meg a funkciókból tud működni. Mert amire szükség van, azokat összeírtuk, az adatokat ki tudtuk nyerni, és lehet kapcsolni a régi rendszert. Az érdekessége, amit mondasz, hogy nálatok is eljött ez a pillanat, hogy egyszerű kihúzni. Tehát, hogy van egy ilyen mondás, és ez mennyire gáz már, ezt nem tudom szebben kifejezni, és nem is akarom. Mennyire gáz már egy cégnél azt mondani, hogy idáig sem kellett volna rendszer, mert már rég áttértetek papírra. Tehát voltak éppen, azzal találkoztatok már? Bármelyik őtök találkozott már olyannal, hogy kihúztátok a rendszert, és az alternatív Excelek működtették a céget. Senkinek nem hiányzott maga az ERP vagy a CRM. Mert annyira béna volt, és annyira rosszul volt összerakva, hogy már senki nem használta, csak adatot rögzítettek benne. Nekem azért nem, mert valahányszor ilyen rendszer volt egy szervezetben, ahová engem is hívtak dolgozni. Mindahányszor az a szervezeti egység, aki ez a rendszer volt üzleti gazdai szerepben, az a végsőkig ragaszkodott hozzá, hogy ez nagyon fontos rendszer, mert egyrészt a saját fontosságát látta benne, másrészt meg senkinek nem merte volna elmondani azt a helyzetet, hogy ő igazából nem is használja. Mert az nagyon ciki egy nagy szervezetben. Valószínűleg egy KKV-ban mások a dinamikák, de én többnyire nagy szervezetekben láttam ezt. Most egy kicsit in medias res kezdtünk, ahogy mondani szokták, szóval belecsaptunk a lecsóba is. Így a hallgatók nem annyira tudják, hogy Péter hogyan is kezdte a pályát. Azt azért elárulom, talán nem egy titkos kulissza, hogy tanárember vagy eredetileg, informatika tanár, tehát azért nem tudom, annyira nem áll távol tőled akkor sem ez a világ. Aztán újságíróként is dolgoztál, úgyhogy így igazából ez a podcastos világ, ez innen már csak egy lépés. És körülbelül egy évtizeddel ezelőtt, egy bő évtizeddel ezelőtt így, amikor már volt iPhone, meg amikor indult a WhatsApp, meg az Instagram, te akkor gondoltál egyet, és IT projekt tanácsadó vagy projektvezető lettél, igaz? Hogy amikor meglépted ezt a váltást az újságírásból így az üzleti szférába,
akkor gondoltad volna, hogy ez mit fog jelenteni mondjuk így a következő évtizededre? Volt, amit sejtettem. Mint a Tehát Székely bácsi. Igen, tehát a pályaváltásoknál azért ez jellemzően az szokott lenni, hogy amikor úgy láttam, hogy több fantázia van egy másik, vagy legalábbis közeli pályán, akkor ott folytattam. És ez igaz volt, amikor átmentem versenyszférába, illetve amikor ezt az IT tanácsadást kitaláltam magamnak, akkor ebből azért Magyarországon nagyon kevés szakirodalom volt. Hát eleve képzés gyakorlatilag nulla, majdnem nulla. Olyanokat megkérdezni nagyon lehetett, mert olyan emberek sem nagyon voltak, akik ezzel foglalkoztak volna. Az angol száz mondjuk szakirodalom állt rendelkezésre, illetve angol száz képzések. Ez néha érződik az attitűdömön is, hogy nem az a tipikus, mondjuk közép-európai, inkább angol százabb módon állok problémákhoz. Tehát ez a szakterület, ez tényleg az elmúlt mondjuk 5-10 évben lendült fel nagyon itthon. Amit akkor gondoltam, az a piacra, vagy a szakterületre nézve szerintem most is igaz, mondjuk pár példát, ami a hazai gazdasági specialitások, amik tényleg eltérnek mondjuk egy amerikaitól, vagy egy franciától, azokra nem számítottam akkor, de nehéz is lett volna számítani. Név nélkül. Van név. Angol száz világban nagyon erős a probléma központúság. Tehát az, hogy ha valami nem működik, akkor mondjuk ki, hogy nem működik, üljünk le, találjunk rá megoldást. Mondjuk Közép-Európában vagy Magyarországon nem csak a probléma önmagában szokott lenni az, amit meg kell oldani, hanem hát megoldhatjuk, igen, kivezethetjük a rendszert, bevezethetünk másikat, de mit fog hozzá szólni a szomszéd? Mi lesz akkor, és egyébként az osztályunknak a súlya a többi osztályhoz képest, az hogyan fog változni? Ja, és akkor mit gondolnak rólunk mások? Na most ezek ilyen, hát ez tágabb értelmet politikai kérdések, amiknek a szűkönvet IT problémához pont nulla köze van, és az a fajta attitűd, hogy igen, akkor itt van 3 zsák, arrébb kell vinni, akkor gyertek 3-an, mindenki fog egy zsákot, és vigyük arrébb. Ez ott működik. Hát itthon nem mindig ez a tipikus, azt hiszem, ezt mondhatom. Milyen érdekes, hogy ugye az amerikai Goldman írta meg a világsikerű a érzelmi intelligencia munkáján, azt hiszem ez a magyar címe könyvét, angol százként, miközben egyébként szerintem az érzelmi intelligencia szerepe a magyar cégeknél 50-szer nagyobb, mint az amerikai cégeknél. Fontosabb, igen, tehát egy picivel fontosabb nem gyűjtmentnek lenni egy cégnél. És akkor, hogy mi az, ami mondjuk hasonló és megmaradt, az az, hogy az IT tanácsadásban, és itt több minden van, ugye a tanácsadás alatt azt szoktuk érteni, hogy külsősként megoldunk problémákat, tanácsot adunk az ügyfélnek, hát vagy legalábbis megoldunk neki valamilyen problémát. Ennek az egyik klasszikus esete, és az utóbbi időszakban tényleg nagyon nagy igény kezdett jelentkezni efelé, ez az üzleti elemző. Én is ekként kezdtem. Ez az, akiről az interjú elején beszélgettünk, hogy próbálja megérteni, hogy mit akar az üzlet. És üzlet alatt én most nem IT-t értem. Milyen problémát akarnak megoldani? Mi az, amit szeretnének, hogy tudjon? És akkor ez a klasszikus kérdés az szokott lenni, amikor üzletelemzőként voltam egy projektben, hogy tegyük fel, hogy nem IT oldja meg a problémát. Tegyük fel, hogy papíron, kőtáblán, mindegy, meg kell oldani ezt a problémát. Hogyan működne a folyamat? Mire lenne szükség? Az, hogy most ezt egy kőtáblába véssük, papírra írjuk, vagy egy tetszőleges IT megoldásba, az egy technikai kérdés. Az üzlet, a cég működése szempontjából majd hogy nem mindegy, mert az a lényeg, hogy kell 2 jóváhagyó. És 2 jóváhagyó, hogy hagyja jóvá, azt oké, megoldja az IT, de akkor feladat az, hogy legyen 2 jóváhagyó. Nem az a feladat, hogy vegyünk egy dobozos szoftvert, vagy legalábbis általában nem ez szokott lenni a célfüggvény. Hát de az olcsóbb. A célfüggvény az olcsósággal függ össze. Igen, de mit tudjon a dobozos szoftver? Tehát, hogy először derüljünk, hogy mit akarunk. Tehát ez az üzleti elemző, aki ezt az igényt megpróbálja valahogy ledokumentálni, hogy miről szól a projekt. Arra is kevesen szánnak pénzt vezetők közül, hogy az üzleti elemzőt megfizessék. Most ezt KKV-ra is mondom. Tehát KKV-ban kifejezetten tudok rossz arcokat mondani,
akik azt mondják, hogy ne gondolja már Zoltán. Ezek a kedvenc mondataim, a ne gondolja már Zoltánok. A ne gondolja már Zoltánok, ők rendelkeznek 3 könyvelő szoftverrel, 12 dobozos próbálkozással, 32 kivesézett, kifilézett tanácsadóval, és egyébként a marketinges cégük oldja meg az összes IT-st, a számítógépes, tehát a számítástechnikus, a számítástechnikus, ez legyen ott. És a számítástechnikus a telefonbeállítástól a tűzfal konfigurálásig mindent is tud, és az ő tanácsai alapján tud működni a dobozos szoftver bevezetés is. Igen, ez egy gyakori probléma. Ugye ez egyik ilyen kedvenc mondásom erre, hogy sokba kerül a szakértő. Igen, de még többe kerül, ha nem szakértő csinálja meg. Tehát ez bármelyik problémánál fölmerülhet, hogy volt olyan projektem, nem volt üzleti elemző. Nem volt leírva, hogy mit akar a projekt. Közben derült ki, hogy hát egyébként ezt is szeretnénk. Jaj, a fejlesztő nem tudná még ezt megcsinálni. Hát tesztünk még van. Bele kéne, hogy férjen, ugye? Bele kéne, hogy férjen. Ezzel találkoztatok? Az egyik fele, a másik meg, hogy és minek. Tehát, hogy mit szeretnénk, hogy tudjon. Hát körülbelül ezeket. Jó, megcsinálják, letesztelik, ezt tudja, igen. Ja, nem erre gondoltunk. Tehát az üzleti elemző az nem vízből van kitalálva az iparági standardek szerint. Ez egyik célja, hogy egy híd szerepet képezzen az IT meg a nem IT között. Szintén tanácsadói terület, és nekem ugye ez lett a következő az üzleti elemzés után. Ez a projektvezető, aki meg foglalkozik az üzleti elemzővel, az üzlettel, meg az IT-val is, meg még a többi szereplővel, aki még ennek kapcsán felmerül, de jellemzően az üzlettel, meg az IT projektben az IT-val, hogy legyen precízen meg, hogy mit szeretnénk, mert az IT, és akkor ez szintén a korábbi kérdésre is egy válasz, az IT nagyjából bármit megcsinál. Tehát olyan, hogy az IT nem tudja, ilyen gyakorlatilag nincs. Tudom, vannak olyanok tudomány szerint, de hogy jellemzően nem fordul elő olyan, hogy az IT ne tudná. Kérdés az, hogy mit szeretnénk megoldani. Ha már Ricsit említettük, korábban Ricsivel volt egy podcastom, a Lehet hős, a rendszergazda, és ez szeretném egy picit ilyen déjà vu-nek visszahozni, hogy biztos, mert ezt kérdeztem ma már tőletek, tehát biztos, hogy mindent az IT-nak kell tudnia? A cég működését az IT-nak fejben kell tudni tartania, és ezzel a gondolattal kell tudni bevezetni egy szoftvert? Hogy csinálhatja az IT, nem feltétlenül az ő dolga, csinálhatja az IT is, csak ez megint az kire bízunk mit. Például egy ilyen határterület, folyamatszervezés, folyamatfelmérések, üzletjelemzők, őket hova rakjuk egy szervezetbe. Sok szervezet azt mondja, hogy ez ilyen majdnem IT projektben úgyis szükség van, tegyük be az IT szervezetbe. Tehát minden rovarbogár. Igen. Van olyan szervezet, amelyik azt mondja, hogy ők még nem programoznak, akkor nem IT, és akkor valami üzleti területhez szétosztják őket. Van olyan, amelyik azt mondja, hogy ez ilyen projektekhez mindig kell, a többieknél változó, legyen önálló terület, és akkor valami projektirodára, vagy valami köztes területre önálló szervezeti egységként hozza létre ezt az egységet, és akkor hozzájuk téve mondjuk IT architekteket, akik szintén nem muszáj a projektbe, de hasznos, ha van, mert vannak olyan kérdések, amiket ő ért hozzá, ő tanult, neki van ebben rutinja, hamarabb meg lesz, és főleg magasabb minőségben, hogyha bevonunk ilyet. Tehát persze mindenki építhet házat, de egyszerűbb, hogyha olyanokra bízzuk, akiknek van ebbe szakértelmük. Emlékeztek Robin Williamsre? Attól függ, melyik Fire meg a társai, és neki egyébként volt egy másik műfaja is, ő stand-upolt, amikor még ez nem is volt egyébként akkora nagy cucc, ilyen 1,5 órákat nyomott New York-i színházakban, és én ezt nagyon szeretem vissza nézni. Van egy fantasztikus kis 4-5 perces sztoria arról, hogy találták fel a skótok a golfot. Ebből idéznék most egy részt, hogy ugye ott van a kis luka zászlóval, kezedben a golfütő, és ott a labda, és akkor be kell ütni. Tök egyszerű lenne, igen ám, de én kitaláltam a tutit, mondja a részeg skót. Telerakom a pályát pokrokkal, fákkal, árkokkal és tavakkal, hogy jó nehéz legyen. Tehát, hogy körülbelül így látom én egyébként az IT-sok szerepét a cégben, hogy náluk van a golfütő, ők pontosan tudják, hogy kell beütni a labdát abba a lukba, csak a szervezet körülöttük, az tele van fákkal, bokrokkal, árkokkal és tavakkal,
amikhez igazából nincs támogatásuk, hogy ezen hogy keljenek át, és akkor ottan próbálják a lehetőségeknek megfejleszteni. Kötelező, minden szoftverbevezetéshez kötelező egy pszichológus, aki az IT-sokat fogja kezelni az üzlet miatt. Bocsánat. Tehát, hogy... Igen. És drága a pszichológus, de még drágább, ha nincs, igen, ugye? igen. Akkor azt hiszem, hogy most itt ez egy jó pillanat arra, hogy egy személyes kérdést is tegyünk. Ez nagy hagyománya a Digit podcastnak, hogy itt nem csak a témák, de a vendégek mélyére is ásunk. Az lenne a kérdésem, hogy ha jól tudom, neked nagy hobbid a sakk, és nem csak játékosként foglalkozol vele, de hogy bíróként, meg versenyszervezőként is. És hogy egyrészt miért van az, hogy te bíróként és szervezőként is sakkozol, meg hogy ennek így a képességek, meg a hozzáállás szempontjából van-e átfedése a munkáddal? Hogy lettem bíró, aztán az egy régebbi történet. Középiskolásként nagyon MB2-es szintig tudtam vinni, és ott kiderült, hogy hát vagy egyetemen folytatom, és a későbbi hivatásaimmal foglalkozom, vagy az élsport fele, és ez most nem muszáj sakk, bármelyik sportágat, ha vennénk, az élsport az egy teljes állásnak felel meg. Most véges mennyiségű időm volt, én úgy gondoltam, hogy azokat a területeket tanulmányozom inkább, ami a későbbi hivatásomat jelentette. Emellé nem fért bele annyi tréningedzés, bármi verseny, ami a sakkbeli előrejutást segítette volna. Viszont arra volt lehetőség egy ismerősöm kapcsán, hogy versenybíróként folytassam, így benne maradtam a közösségbe, és jóval kevesebb energia volt szükséges ahhoz, hogy ezt tudjam vinni. Ennek a haszna az ugye jogszabály megfelelőségi projektekbe előjött, mert ugyanúgy a szabályokat kell betartatni a szereplőkkel. És ezt hát egy ilyen nagyjából 20 évig vittem aktívan, a nemzetközi versenybírói szintig, és az utóbbi pár évvel ezelőtt volt az, hogy azt láttam, hogy a versenybírói lehetőségek azok szintén, ahogy a pályaéveim váltásánál, ha nem is felülről korlátosak, de mondjuk nem látok benne akkora továbblépési lehetőséget, mint ami eddig volt benne. Egyrészt, másrészt, hogyha egyébként IT-ban projektvezetek, akkor milyen lenne a sakknak is ezt a részét jobban megismerni, és akkor elvégeztem a nemzetközi versenyszervezői képzést, és azóta inkább a szervezői oldalon jelenek meg. Ami abban segít egyébként, hogy az absztrakt részét megérteni. Tehát az, hogy most projektet vezet az ember, rendezvényt szervez, végül is a versenyszervezés egy rendezvényszervezés, rendezvényt szervez, vagy nagyobb bármi más, nagyon hasonló, absztrakt szinten. Mindegyiknél tudni kell, hogy mit akarunk elérni ebben. Tudnunk kell, hogy mi az a célállapot, ami kívánunk a projekt révén, hogy megvalósuljon. És össze kell ehhez tudni szedni az erőforrásokat, majd rá kell venni azokat, akik ebbe szereplők, hogy valósítsák meg azt a tervet, ami azokból az erőforrásokból, amit megálmodtak a projekt kezdetén. Érdekes ez a dolog, tényleg ez a jogszabályi megfelelés is, meg egyáltalán a projektvezetés is. Szélinghangárban szoktam adni feladatokat. Ez egyik feladat, amikor így a projekt csapatokra osztom a résztvevőket, és ugyanazt a feladatot csak 2 csapatnak kell megvalósítania. Még idáig senkinek nem sikerült egyszerre, egy időben befejezni. Maga a vezető képzésnek az egyik feladata az a közös nyelv kitalálása. Tehát ha nem definiálok közös nyelvet, hogy hol és mikor beszélgethetnek, de elmondom, hogy beszélhettek. Az a szabály, hogy nincs szabály, ezekből szoktak a legszebb félre sikerült projektek lenni. Mert hogy nincsenek szabályok, és mégis szabályokat kéne alkotni. És a szabályok megalkotásának a hiánya az, ami elsősorban definiálja azt, hogy miért nem tudnak megvalósítani mondjuk egy óra alatt egy közös feladatot, és legyen ez egy Lego tárgy építése, amit egyébként napi szinten gyártanak, mondjuk annál a cégnél, ahol ezt a feladatot adtam, ott konkrétan azt kellett megoldaniuk, amit napi szinten gyártanak, 2 projektcsapat rakja össze Legóból. Nem sikerült.
És sakkfeladatokat szoktál adni? Vagy Sakkfeladatot- egyáltalán a sakk az nálad megjelent valamikor? Van meg, de hogy nem úgy jelenik meg, mert hogy vitorlázás. Tehát, hogy a vitorlázásban nálam a sakk az gyakorlatilag, hogy melyik erőforrásodat hova mozdítod el, és hogy miért pont a futót indítod meg, vagy miért pont gyaloggal ütsz, és miért gyaloggal véded le. Tehát, hogy most a vitorlázásra lefordítva ugyanezt a mondatot, vannak bizonyos helyzetek, ahol ki kell fognod a szelet a másiknak a vitorlájából, hamarabb fordulsz, vagy később fordulsz. Úgy húzod fel a hátszeles vitorlát, és próbálod meg úgy manőverezni, ezáltal téged is és a másik hajót is elvinni egy másik pozícióra, irányra, és onnan megindítani a támadást. De az alapvető cél az, hogy te a teljes pályán az összes változóval együtt a leghamarabb fussál be, és nyerd meg ezt a versenyt. Sakkban azt gondolom, hogy ez a motto. Lényegében igen. Laci, neked van valami sakk sztorid? Van. Én diákkoromban sakkoztam, egyébként a nagyfiaim most is sakkozgatnak. Felnőttként nem folytattam, de diákként csapatban sakkoztam Fóton, és nagyszerű edzővel, meg srácokkal. És az életem egy nagy tanulsága volt, amikor diákolimpián bejutottunk az országos döntőbe, és ugye csapatverseny, eltérő időkben mennek a partik. Nekem egy viszonylag hosszabb partim volt, így már többen ott álltak körülöttem, és egy erősebb ellenfél ellen játszottam, mert hogy én magam egyébként valószínűleg pont a betett energiával arányosan nem voltam azért egy olyan óriási ász egyénileg, de jobban álltam. És az erősebb ellenfél felajánlotta a döntetlent. Azt nem fogadtam el, mert jobban álltam, gondoltam, hogy még itt egy kicsit a futóval, ahogy mondanád, és kikaptam. Kikaptam, ami pontosan azt a fél pontot jelentette a döntetlenhez képest, amivel másodikak lettünk a csapattal. Ha azt a döntetlent elfogadom, akkor elsőként állunk föl. Na, ez egy életre megtanította nekem, hogy mi az, hogy csapatjáték. Azt hiszem egyébként ez a többi sportban is igaz, hogy nagyon sokat tudunk a munkaéletünkben is tanulni róla. Na most, ha megfelelőségi projektekre szűkítjük, mert nyilván nagyon sok IT projekt van, de hogy ha megfelelőségit nézzük, akkor én ott azért érzek áthallást tényleg a sakkjátszmákhoz, vagy a sakkjátszmákkal, mert hogy mintha oda-vissza győzködni egymást a technológiai világ, most itt gondolok különösen az új technológiák világára, a mesterséges intelligencia, a chatbotokkal az élen, az IoT, akkor majd nyilván a kvantum számítógépek, meg egy sereg ilyen új technológia, meg a jogszabályalkotók, akik ugye próbálják ezeket korlátok közé szorítani, meg megpróbálják a tisztességtelen versenyt megakadályozni, meg az etikátlan használatot megakadályozni, és hogy szerintem minimum 2 ilyen terület van most, ami nagy fókuszban. Az egyik a mesterséges intelligencia, a másik meg a fenntarthatóság és az ESG szabályok és megoldások világa. Neked van ezekkel bármilyen sztorid, tapasztalatod, amit így a hallgatókkal megosztanál? Pont ilyen projektem nincsen, tehát most ESG-s projektem nincsen, vagy fenntarthatóság. Egyébként fontos üzleti szempontból, de hogy ehhez kapcsolódó IT projekt kevésbé van. Azt összességben azért el tudom mondani, hogy jellemzően az IT van előrébb. Tehát ha kitalálnak valamit adott területen, hogy van egy jó műszaki megoldás adott problémára, akkor mire tehát ki kell érnie annyira az adott megoldásnak, hogy felkeltse a jogalkotó figyelmét. Hogy egyrészt ezzel milyen problémák merülhetnek föl, illetve hogyan lehet ezzel visszaélni, amit szintén célszerű lehet szabályozni. Most, hogy vannak új Európai Uniós jogszabályok, amik arról szólnak, hogy kell IT biztonságot szabályozni, de azért kell szabályozni, mert kiderült, hogy ebből milyen problémák merülhetnek föl, ha nincsen szabályozva. Tehát a Rotterdami gátnál tudtátok-e, hogy pont azért, hogy az emberi faktor ne legyen bizonytalan egy ilyen helyzetben, rábízták már a mesterséges intelligenciára és az előrejelzésre, és a hallgatóknak a mostani kérdése az, hogy mikortól van ez így, hogy magát a gát bezárását, ami milliárdokba kerül, hogyha bezáródik, mikor bízták számítógépes előrejelzésekre és modellekre.
Mert hogy projektvezetés szempontjából ez egy baromi érdekes kérdés, hogy egy ilyen helyzetben, amikor a családod miatt te elkezdesz rettegni, pszichológiailag is van rajtad egy nyomás, megnyomsz egy gombot, vagy nem nyomsz meg egy gombot, korábban nyomod meg, vagy később nyomod meg a gombot, mint ahogy kell. És az az érdekesség a dolognak, hogy bizonyos helyzetekben a mesterséges intelligencia és az automatizáció az pont emiatt kezdett el bejönni, hogy ne kelljen az emberi ilyen típusú felelősséget magára venni annak az embernek, aki megnyom egy gombot. Laci, te voltál most Bécsben, és ott mit tapasztaltál? Tehát kicsit mesélj már erről a konferenciáról, vagy ahol voltál, mert azért ennek volt a mesterséges intelligenciához köze. Igen, a Bécsben a Magic of Innovation konferencián voltam, ez egy biztosítási innovációkkal foglalkozó európai esemény, egy afrikai csáppal lábbal. Egyébként egy magyar származású hölgy, a Krizsán Erika szervezése, most volt 9. éve, hogy ez van, és amellett, hogy a Future-nával mi közvetítjük az online térbe az eseményt, amellett nekem ugye ez abszolút szakmai csemege. A 2-3 nagyon fontos topik volt. Az egyik, ami leginkább a biztosítási vonal az, hogy igyekeznek áttérni a biztosítási események, vagyis károk jellemzően bekövetkezése utáni ügykezelés hatékonyításáról, meg fejlesztéséről a biztosítási események, károk megelőzésében nyújtott támogató szolgáltatásokra. Ez egy óriási szemléletváltás. Mondatba is bonyolul, de hát még egy szervezetet így átirányítani fókuszban. A másik ilyen nagy téma, hogy hol lehet mesterséges intelligenciát használni, és hol szabad mesterséges intelligenciát használni egy olyan intézmény esetében, ami alapvetően a bizalom köré épít. Tehát, hogy azért használunk biztosítót, mert abban bízunk, hogy segít, amikor kell. És akkor a harmadik meg ez a fenntarthatósági kérdés. Ide értve különösen a klímaváltozást, meg úgy egyáltalán az összes természeti környezeti kárnak az előrejelzését és becslését és az sajnos egyre növekvő hatását. Itt is óriási innovációk vannak egyébként ebbe az előrejelzés, becslés terén, sokkal pontosabb modellek, stb. Áradások, most nem akarok belemenni. De ugyanakkor ott van a kommunikációs részben is a mesterséges intelligenciának a szerepe, hogy amikor mondjuk van egy ilyen valószínűleg bekövetkező áradás, mondjuk akkor azt hogyan tudom kommunikálni, nem hívhatom fel egyenként az összes ügyfelet. Úgyhogy ott is nagyon sok szempont van, és akkor még nem beszéltünk arról, hogy magának a biztosítónak az ökológiai lábnyoma az most pozitív vagy negatív. Ez egy nagyon spéci állatfaj, szóval, hogy ez egy összetett, izgalmas esemény volt. De hogy én például érzek egy ilyet, különösen nagyvállalati környezetben, hogy valóban előrébb jár a technológia, és elkezdték alkalmazni is a technológiát a nagyvállalatok, bevezettek különböző például MI alapú, mesterséges intelligencia alapú szoftvereket, és ezeket az ügyfél kiszolgálási folyamatba is beépítették, nem csak hátul statisztikai jelleggel, és már volt ilyen sztori, ahol komoly bírságot kaptak utána belőle, mert nem teljesen megfelelően építették be. Ez egy dolog, mert az akkori jogszabálynak nem megfelel, tehát hogy az egy olyan dolog volt, amiről tudhatott volna a szervezet, hogy nem jól csinálják, de én egy olyat is érzek ebben, hogy most jön egy újabb hulláma ezeknek a jogszabályoknak, ami új környezetet teremt, és a bevezetett megoldásokhoz azért kell majd hozzányúlni, mert az új jogszabálynak nem fog megfelelni. Te érzel egy ilyen feladatkupacot így gördülni lefelé a képzeletbeli Havashegyoldalon? Igen, és látni is, tehát látom, hogy például az egyik ilyen, ami már megjelent EU-s rendelet, ez a úgynevezett DORA rendelet, ez IT biztonsággal kapcsolatos adminisztrációt változtatja meg, főleg nagyvállalatoknak. Vagy ugyanilyen a PSD2-ről sokan hallottak, már folyamatban van a PSD3-mal kapcsolatos előkészítő munka. Ez a hallgatók kedvére a Payment Services Directive, tehát a fizetésforgalmi szabályozási környezet. Akkor egy picit, ha két ilyen nagyon jó szakember ül velem szemben, akkor legyetek szívesek azt elmagyarázni a hallgatóknak, és hát ketten, hogy amikor niseztek, meg doráztok, akkor az is micsoda, jó? Tehát, hogy mikortól számít, tehát a hallgatóknak adnátok-e annyi plusz információt, hogy
melyik vállalatnál ülve figyeljenek föl ezekre a szavakra, amikor gyöngyöző homlokú informatikusok niseznek a folyosón, az nem káromkodás. Igen, tehát amit szerintem úgy tudom mondani, hogy nem csak a szűkebb szakmát lelkesíti, 2025-től lesznek bizonyos plusz adminisztrációk arra vonatkozóan, jellemzően nagyvállalatokról beszélünk itt egyébként, hogy a különböző beszállítóikra vonatkozó adatokat kell összegyűjteniük, illetve a különböző IT tevékenységekkel kapcsolatosan további dokumentációkat kell előállítani. És ez jellemzően nagyvállalatokra, ez a Digital Resilience-nek a ACT-nek a rövidítése. Adora. És ugye ennek volt egy előző szabály, ez a NIS. Most nem köszönöm, hogy mindenki a rövidítése feloldjuk, de ez egy EU-s rendelet, és hát még van 2 év, sőt vannak olyan, ugye az EU-s szabály, tehát még a magyar mondjuk jogalkotóknak is van ebből feladatuk, hogy a kapcsolódó törvényeket, rendeleteket meghozzák, amikhez még van idő felkészülni, hogy hogyan is értelmezzük Magyarországon az adott EU-s előírást, tehát még ez országonkénti jogalkotói feladat, és utána lesz az, hogy hogyan lehet ennek megfelelni. Tehát alapvetően IT biztonság, és alapvetően nagyvállalatokról beszélünk. Az érdekes, és még egy dolgot, amikor a 2025 mint szó elhangzik, én gyakorlati tapasztalatból tudom nektek mondani, hogy hát ez még akkor van rá időnk. És most visszakérdeznék ennél a dolognál, hogy mit gondoltok, hogy egyébként ennek a felülvizsgálata és egy jó projekt mennyi időt vesz igénybe? Amennyi rendelkezésre áll. Ne, azt tudjuk, de most a Gödöllői Egyetemhez kötődve én is tudom, hogy mennyi idő alatt lehet levizsgázni, de hogy már úgy értem, hogy a zárt helyihez tartozó vizsgai időszak, tehát miután megtudtad az információt, hogy te 10 perc múlva mész zárt helyizni, bizonyára fel tudsz készülni, de ez nem egy jó hozzáállás, hanem egy kényszerszülte. Tehát én valahol ezt szeretném egy picit, hogy belőjétek így a hallgatóknak, hogy ülünk a nagyvállalati vezetői székünkben, látunk már gyöngyöző homlokú informatikusokat, akik azt mondják, hogy 2025, de ekkor még kérjük a második kávét. De meddig van időnk kávézni? Tehát hol jön el az a pillanat, amit még azt javasoltok, hogy érdemes erre fordítani? Hát figyelj, erre azt tudnám mondani, amit Kálai örökbecsű színészünk a meseautóban, a telefonban mondott, hogy még megisszák a kávéjukat, itt mindjárt vér folyik. Mi az, hogy nincs homok? Nem hisztéria, asztória, szóval, hogy azt látom, hogy van erre egy nagyon szép angol kifejezés, a sense of urgency, tehát az az érzet, hogy mennyire ég a körmünkre a gyertya, szép magyar örökbecsű kifejezésünkkel. Ez különbözik a szervezet különböző pontjain. Egy nagyvállalatnál mindenképp, egy KKV-ban még lehet, hogy nem tudom, 20 embert képes vagy menedzserként egy szinten tartani ilyen körmünkre ég érzetben, de egy nagyvállalatban szerintem ez képtelenség. Vannak olyan szereplők, akik általában úgy érzik, hogy sürgetőbb, ezek tipikusan a jogászok és az informatikusok. És vannak olyan szereplők, akik meg úgy érzik, hogy hát végül is van sürgetőbb is, mert 2025 az messzebb van. Ezek tipikusan a területi vezetők, illetve személyiség típus válogatja, de a felső vezető. De egyébként az, hogy a jogász már minden héten dörömböl az ajtón a 2025-tel, az nem véletlen, mert ő neki ez a szerepe. Tehát, hogy ő az, aki először megtudja, hogy lesz egy feladat. Ő már akkor megtudja általában, egy pénzügyi világban tipikusan akkor megtudja, amikor még meg se született a jogszabály, mert ezeket a szektorral, bankszövetségen, egyébeken keresztül egyeztetik. A KKV-ban ilyen információforrásod általában nincsen, a konferenciákon szoktak néha arról beszélni a jogászok, hogy nem sokára születik egy új jogszabály, de ezt a KKV vezető is fenntartásokkal kezeli, mert lehet, hogy a jövő havi béreken jár az eszel nagyon sok esetben. Az informatikus meg azért szereti sürgetni a dolgokat, mert hogy
nem érti, hogy mekkora a feladat, és szeretné azt az erőforrást ráfordítani, ami kielemzi az üzleti elemzőt, meg az architektet, számolják ki, hogy ez mekkora munka lesz. És akkor majd megnyugszom, hogyha az nem olyan nagy. De hogy annyiszor látott már egy informatikai szakember, meg akár az informatikai vezető, annyiszor látott már bonyolultabb feladatot, mint ami első látásra tűnik, hogy retteg attól, hogy 2025-ig lehet, hogy van még másfél év, de lehet, hogy ez egy 2 éves munka. Ha most egy picit az aktualitást is behozom, akkor Ferrari ismét nyert. Mr. Ford előszobájában ülve láttam a piros dossziét, ugye Ford versus Ferrari, csak hogy legyen ma is egy filmes példánk, és hogy ki okozza a piros dossziéban ezt a szégyenletes vereséget, ugye? Tehát átmegy csomó osztályon, mi tudjuk azt, hogy ez meg fog történni, vagy be fog következni, és szólunk. Hát egyébként, amit említettél, ez a különböző érzékelése a kritikusságnak, ez erre jó például egy projektvezető azon kívül, hogy összefogja a munkát. Tehát, hogy látja, hogy a különböző szervezeti egységeknél hogy van ez az érzékelés, és segít ezeket szinkronba hozni. Ez egyik része. A másik, és tényleg volt olyan, ahol egy, hát mondjuk 2 éves projektet kellett fél év alatt megoldani, és valahogy meg lehet oldani. Tehát és erre mondtam azt, hogy az IT-val elég sok mindent meg lehet csinálni, és az erőforrás kérdése az anyagiaknál, nagyvállalatoknál tipikus az, hogy megoldható-e időn belül ez a feladat. Úgy értem, hogy sokkal kevesebb időn belül, mint amennyi normális esetben kéne, de most ez hirtelen nagyon sürgőssé vált. Igen, megoldható, vagy úgy, hogy akkor a kollégák mással nem foglalkoznak, most mindent félreteszünk, ezzel foglalkozunk, vagy úgy, hogy szerzünk külsős kollégát, és akkor a külsős szakértők bevonásával megoldjuk. Vagy, és akkor itt vannak egyéb jogi megoldások, mert sokszor az is megoldás, hogy azt mondja a cégvezető, hogy van egy, nem tudom, vezetőségi döntés, hogy a cég viszi ezt a kockázatot. Lehet ilyet is, tehát ez is egy megoldás bizonyos esetekben. De ezt meg kell hozni, ezt a döntést. Volt olyan projekt, hogy nagyvállalatban több projekt versengett az adott véges mennyiségű erőforrásért, hogy kié valósuljon meg. Volt ilyen? Sose hallottam még ilyet. És az adott szervezetben erre késhegyen menő viták voltak, hogy most kihozza azt az egyszemfejlesztőt, és már tehát már a belsősök elfogytak, de hogy a külsős cég erőforrásait hogy kötik le a projektek, ezen ment a vita. Mert a külsős cégnek is véges mennyiségű erőforrása volt. És akkor volt pont egy ilyen projektem, hogy hát milyen kis fontos. És akkor jó, de az övé az nagyobb, és akkor kb. Ezen hasonló jellegű viták voltak, hogy ki mekkora projekt, és itt volt az a kérdés, hogy jó, semmi gond, ez egy jogszabály megfelelőségi projekt, ennek ez a kocka, ha nem csináljuk meg, akkor ekkora bírságot kapunk. Ha ez be van kalkulálva, akkor viheti az erőforrást a másik projekt, mert akkor ezt menedzsment úgy döntött, hogy ezt a bírságot inkább kifizeti. Vállalható kockázat. Igen. Azzal, hogy nyilván meg lesz az, csak nem határidőre, hanem igen, 2 és hát hónappal közben egy ellenőrzés később. akkor sokba fog fájni, de hát ezt akkor ők vállalták. Ez azért nagyon érdekes, mert egyébként én látom az evolúciót ebben is, tehát hogy az elmúlt 10 évben a jogszabályalkotók is hát megértették az idők szeleit és az informatikai és digitalizációs világnak a működését ilyen szempontból, hogy erőforrás gazdálkodás zajlik, és gyakorlatilag ők maguk is ráálltak erre, hogy kinek, melyik jogszabályalkotónak a projektje, vagy melyik jogszabályi területnek a projektje lesz majd az országban, vagy az Európában a fontosabb, és a szankciós listát, bocsánat, ez most más jelent, tehát a lehetséges szankciók listáját és mértékét stromfolják egyre magasabbra, hogy az övék legyen az, amit mindenképp megcsinál a tisztelt nagyvállalat, és majd a másik jogszabály lehet, hogy később lesz. Nem érzitek ezt, hogy egyre magasabbak a bírságok, de azért, hogy előre kerüljenek a fejlesztési sorban? Bizonyos értelemben igen, de hogy ugye itt nagyon sokszor arról is beszélünk, mert nyilván a nagyvállalati tulajdonosok meg felsővezetők mellett, amikor tanácsadó az ember, akkor hasonló kérdéseket föltesznek nekem is, hogy most itt van 15 IT projekt, ezt melyiket javaslom, hogy mégis priorizálják be. Erre szoktam mondani, hogy egy ilyen kockázati mátrixot, hogyha tudnánk csinálni, aminek nem csak egy alkotó eleme van, hanem több alkotó elemből csinálok egy mátrixot, ami viszont már egyszerű. És akkor abban már lehet mérlegelni, meg határidőket, netán büdzséket hozzárendelni,
Mert ezzel a kiváló büdzsétervezéssel is az a probléma, hogyha váratlan időben jön egy olyan projekt, ami hirtelen magas prioritást kap, az lehet, hogy beborítja a céget. Ugye a menedzserként, vezetőként ettől fél az ember, hogy melyik időpillanatban kapok egy olyan projektet, ami kötelező jellegű, be kell vezetnem, de se erőforrásom, se pénzem nincs hozzá, de még a bevétel sem fogja fedezni. Ha jobb esetben tudom fizetni a saját, mondjuk azt, hogy kockázati tartaléktőkémből ezeket a típusú fejlesztéseket, de ezt nem lehet fenntarthatóan. És ha már ESG-ről kezdtünk el beszélni, mert itt ESG-ről kezdtünk el beszélni, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy azok a projektek, amiket most csináltok, és kockázati mátrixba szervezünk, azok is egy fenntarthatóság miatt jönnek létre. Tehát fent akarom tartani a cégemet, fent akarom tartani a fejlődését a cégemnek, és fent szeretném tartani a dinamikáját a cégemnek, és soha nem tudjuk, és visszatérve az elejére a gondolatnak, hogy voltak éppen én most tényleg az IT-tól várom el ugyanezeket az üzleti terveket, amiről beszélünk, hogy nekem új szoftver kell, vagy 3+ ember, mert ez a kérdés. Digitalizálok, és kiváltom 3 ember munkáját, vagy nem váltom ki 3 ember munkáját, mert mindenki ettől retteg. Azért nem csináljuk, mert egyébként mi meg vagyunk elégedve a bárkivel. De miért félünk attól, hogy egy gép dolgozik, és miért probléma az, hogy a cég fejlesztése miatt tartok meg 3 embert, és egy teljesen más pozíciót találok ki? Ezt most IT-soknak teszem fel ezt a kérdést. Lassan úgy érzem, ez egy idejét múlt kérdés, mert a legtöbb szervezetben már nem az a kérdés, hogy melyik 3 embert fogom kirúgni, hogyha digitalizálok, hanem az a kérdés, hogy melyik be nem töltött pozíciót húzhatom le, mert betöltöttem digitális megoldással, nincs annyi ember, mint ahány pozíció a szektorban legalábbis, a jól működő cégeknél mindenképpen. A másik meg, hogy eszembe jutott, hogy hát megint dobálózunk egy 3 betűs kifejezéssel, amit nem mondtunk el, de hogy ugye az ENSZ-nek az irányelve a fenntarthatóság kapcsán az environmental, a social és a governance területekre, tehát a környezet mellett, mert a környezetvédelmet már kiskoromban is tanultuk, de hogy amellett most már bejött a társadalmi, meg az irányítási témáknak is a jelentősége. És akkor egyébként visszatérve a legós példádra, szerintem mármint az 1 óra alatt nem megoldható feladat példájára. Na ott például egy projektvezető kijelölése az igen sokat. Várjatok, a feladat 20 perc alatt volt megoldható, a résztvevők nem tudták projektvezetőkkel és minden szervezeti egység felépítésével és leírt magyarázattal együtt 1 óra alatt megoldani. Tehát én azt szeretném elmondani, hogy van egy 20 perc alatt megoldható feladat, amihez a szervezet nem tud megfelelő módon delegálni és alkalmazkodni, részegységekre szedni, és egyébként felépíteni. Tehát az a nehéz, amikor nem tudod a cég működését. Én mindig ezt szoktam mondani. Tehát ahhoz, hogy fenntartható legyen valami, ahhoz tudnom kell, hogy mit csinálok. Nem részenként kell tudnom, hogy van egy 1-es legóm, hanem az a kérdés, hogy mi lesz az 1-es legók összességéből. Igen, az évtizedekkel ezelőtti kísérlet volt, szintén rakjunk össze valamit. És ebben jellemzően mondjuk ha a németeket vesszük, a németeknél hogy választanak vezetőt? Nem tudom, hogy most, hogy van a kísérletben, még ez volt a meghatározó, hogy kinek a legmagasabb a végzettsége. Mindegy, hogy milyen területről, mert akkor legyen ő a vezető és vigye. És mindenki igazodott hozzá. Amikor mondjuk japán vagy koreai közösségben megkeresték ki a legidősebb, és igazodtak hozzá. És hogy az ilyen típusú feladatokban jellemzően, és tudom, hogy van kivétel, jellemzően mondjuk itt a földrajzi környezetünkben az szokott lenni a legnagyobb kihívás, hogy hogyan választunk vezetőt, és általában sehogy, az szokott lenni a 50%-ban. A másik 50% meg valakit, ahogy jó van, csak haladjunk már, mert már mindenki unja. Tehát ez a vezető kiválasztás, ez valahogy fogalmazunk úgy, hogy másképp működik, mint a világ sok másik részén, és ebből aztán adódhatnak kihívások. És ez, amit egyébként például egy projektvezetőnek kell kezelni, hogy valahogy őt kiválasztották, hogy vigye a projektet, és akkor most az összes felelősség és szabadság és bármi az így nála van, hogy oldja meg. És aztán, hogy mennyire sikerül, azt meg az eredmények mutatják. Mit javasoltok annak a vezetőnek, aki azon gondolkozik, hogy projektmenedzsment osztályt hozzon létre, új igazgatóságot hozzon létre, nevelje ki az IT-sát közgazdásznak, tehát a fejlesztést erőltesse.
Számotokra mi lenne az, ami egy ideális világban, például egy következő Nora, Nis, Dora bármilyen bevezetését meg tudja úgy előlegezni, hogy a jogászok is jól érzik magukat, a gazdaság is jól érzi magát, az igazgató is jól érzi magát, és ő azon gondolkozik, hogy tudja a céget fejleszteni. Leegyszerűsítve ezt a kérdést, kell-e állandó projektvezető? Egy nagyvállalatban, ahol sok projekt van, ott jellemzően egyrészt kell, másrészt sok kell belőle, mert folyamatosan kell ezeket vinni. Mert akár csak a jogszabályi projektekből is több van egyszerre. És akkor üzleti projektekről nem is beszéltünk. Egy kisebb cég az önmagában is változik annyit, mert nincsenek annyira kiérlelt, szabályozott folyamatok, meg hát nem is lehet, ez a létszám miatt nem megoldható. Ott egyrészt könnyebb alkalmazkodik, ezért nem feltétlen kell, másrészt meg esetibb jellegű, hogy most itt egy konkrét valamit meg kell csinálni, nincs 50 egyszerre futó projektjük, van mondjuk egy, vagy kettő, vagy néhány. Ott lehet, hogy el lehet azon gondolkodni, hogy eseti jelleggel, de ugye ez ha már felosztott például a számítástechnikus, rendszergazda, bármi. Elkezdünk egy nagyvállalatot, van egy IT üzemeltető szervezeti egység, mert annyi eszközük van. Van egy kis vállalat, ahol van néhány eszköz, arra elég egy kisebb létszám. És akkor vannak olyan szervezetek, amelyek meg úgy gondolják, hogy nekik meg nem is kell infrastruktúra, mert az egészet mondjuk kiszervezték egy külső szolgáltatónak, és ez akár fizikailag, akár felhőbe, akár máshogy. De a lényeg, hogy nem náluk van ez a működtetés. Ez a bérletet vegyek-e, vagy jegyet a tömegközlekedés. Hát attól függ, hogy hányszor utazom. Ha sokszor, akkor bérletet. Ha kevésszer, akkor érdemesebb jegyekből akkor venni, az, amikor éppen szükség van rá. Tehát ugyanez a példa van. Szerintem szektortól is nagyon függ. Én is abszolút egyetértek Péterrel, hogy nehéz erre általános választ adni, hogy hova tegyük, vagy milyen feltételeket szabjunk a projektvezetőinknek. Talán egy szempontot még behoznék. Ez is inkább a közepes és nagyobb vállalatoknál szempont, hogy vajon mennyire szeretném menedzsmentként, vagy felsővezetésként, ha a projektjeim kiszámíthatóan és hasonló elvek szerint működnének a szervezetben. Tehát mondjuk beülök döntéshozóként a következő projekt meetingre, akkor mennyire számíthatok ugyanolyan előkészítettségű, ugyanolyan módon döntési pontokat megfogalmazó anyagra például. Vagy mennyire számíthatok ugyanolyan büdzsékockázatra nagyjából a projektjeimnél. Minél inkább szeretném egységesíteni a projektjeimnek a lefolyását és a kiszámíthatóságát, annál fontosabb, hogy ne szerteágazó projektvezetői köröm legyen, mert minden kisebb-nagyobb üzleti területen van egy-két ember, aki kisebb-nagyobb projekttapasztalattal bír, és ezért kinevezték projektvezetőnek, hanem legyen egy központi helyen egy csapat, aki egymást is folyamatosan képzi, és akinek a vezetőjétől elvárhatom a számomra fontos projektvezetési módszertant, ami nem elvek, hanem alapvetően sztenderdek, alapvetően gyakorlatok, amik az előbbi szempontokat biztosítják. Ugyanakkor ha így teszek, és itt jön talán ez még úgy nagyjából megvan mindenkinek, de itt jön a nagy trükk, hogy ha úgy döntök menedzsmentként, hogy egy csapatot hozok létre projektvezetőkből, és onnan delegálok a mindenféle projektvezetőt, akkor az nagyon fontos lesz, hogy ki lesz az a szakmai vezetője az adott projektcsapatnak, aki viszont magáénak érzi a projektet, és aki lehetőség szerint át fogja venni a projektől, vagy az ő főnöke át fogja venni a projektől a leszállított rendszert, folyamatot, dokumentumcsomagot, bármit, mert ha nincs ilyen, a projektvezető addig van ott, amíg a projekt van, utána ő visszamegy a saját területére, neki az egy biztonságot ad, és nem lesz annyira fontos neki, vagy nem fogja annyira mélyen érinteni, hogy hogyan is zajlik a megoldás, mint az, aki utána átveszi. Kérdezzek valami bölcset? Nem, legyen ez a végszó. Azt hiszem, ma sem értünk vissza a hallgatóink türelmével, én ebben bízom, és nagyon köszönjük, Péter, hogy velünk tartottál ezen az utazáson. Köszönöm a lehetőséget. Köszönjük szépen.